bíróságot. Vendégünk Gutyán Tibor alelkötetes, a Vám és Pénzügyőrség határügyi és ügyeleti főosztályának helyettes vezetője. Köszöntöm. Mi a válaszuk a fuvarosok állításaira? Jó reggelt kívánok, én is köszöntöm a kedves televízió nézőket. Talán egy szlogennel próbálnám kezdeni a mondandómat. A biztonság védelmében, mindannyiunk érdekében, és szeretném leszögezni, hogy a pénzügyőrség jogszabályok alapján, törvények alapján kormányrendeletben meghatározott mértékű bírságokat alkalmaz jogsértő fuvarozókkal szemben. Tehát ezeket a túlkapásra, patkázásra vonatkozó vádakat mindenképpen szeretném cáfolni. Na most önök, ugye, mivel már uniós tag Románia is, ezért nem a határon ellenőriznek elsősorban, hanem mélységben ellenőriznek. Így van? Így van. Egészen pontosan szeretném elmondani, hogy Románia és Bulgária uniós csatlakozásával kapcsolatban mind a két ország derogációt kapott a dohánytermékek adójával összefüggésben. Ennek az a lényege, hogy 2009 év végéig gyakorlatilag folyamatosan kell a dohánytermékek adóját megnövelniük. Magyar jogszabályok, magyar törvények viszont előírják azt, hogy Romániából belépő forgalmat ellenőrizhetjük, jövedéki ellenőrzés gyanánt, és az onnan beérkező dohánytermékeket, hogyha bejelentik, akkor a jövedéki adók... Nem tudom, hogy jön ide a dohánytermék. Tehát itt teherautókról van szó, a vasat, tengeri herkentyűt, mindent csinál. Tehát nem arról van szó, hogy a dohánytermékeket inkább személygépkocsikban kellene keresni? Nem csak a személygépkocsikban, hanem áruszállító járművekben is. Nagyobb tételben termékeket keresünk. Térjünk vissza a számokra. A belépőknek hány százaléka román? Megközelítőleg a teljes belépő áruforgalmi, tehát elgépjárművekről beszélek, kb. 70% a román honosságú fuvareszköz a román határszakasz vonatkozásában. Igen. A 70%-nak hány százalékát bírságolják? Nem a 2007-ben? Tehát nem a 70%-nak, hanem az ország összes ellenőrzése, amit elvégeztünk, és abban ebből bírság kiszabására került sor. A teljes bírságolt fuvarozói mennyiségnek a 40%-a volt körülbelül román honosságú fuvareszköz. Tehát az belépőnek volt a 40%-a? Az összes bírságolt kamionnak volt 40%-a román. Akkor tehát ha ezt a 70%-ot mondjuk 40%-kal megszorozunk, akkor 7-4-28, tehát kb. 28%, aki román és megtalálják önök. Nem arról van szó, hogy direkt utaznak a románokra? Ezt mindenképpen szeretném maximálisan kizárni. Ahogy mondtam, ugye jogszabályok szerint végezzük az ellenőrzést, és román viszonylatban is, amikor megállítjuk a járműveket jövedéki ellenőrzés címén, természetesen a kollégáim elvégzik azokat a szükséges ellenőrzéseket, amelyre törvény felhatalmazza őket, pontosan a biztonság érdekében. Sokan lebegradálják ezt az ellenőrzést, azonban el kell mondanom, hogy rengeteg olyan halálos közúti baleset volt az elmúlt időszakban, évekre visszamenőleg is, amely abból adódott, hogy a sofőrök túlvezettek, és ennek a veszélyessége igen nagy. Tehát ennek érdekében mindenképpen én magánember is fontosnak tartom azt, hogy ezek az ellenőrzések el legyenek végezve, és maga a jogalkotó is olyan mértékű bírságokat rendelt az ellenőrzés mellé, illetőleg a szankció rendszernek, amely kirívóan magasnak tűnik. Na most a bírságok azok ugye 50 000-től 400 000 forintig terjedhetnek. 50-től 800-ig terjedhetnek a bírságok, hiszen a tahográfnál valóban 50-től 400-ig, de vannak egyéb szempontok is, például veszélyes áruk fuvarozásánál, ahol akár a 800 000 forintot is elérhetik. Továbbá el kell mondanom azt is, hogyha valamelyik fuvarozó egy esetben több szabálytalanságot is elkövet, tehát túlvezet, nem megfelelők az okmányai, ezek a bírságok össze is adódhatnak, tehát az is elképzelhető, hogy valamelyik fuvarozó milliós nagyságrendű bírságot köteles megfizetni. És amivel még bennünket megvádoltak azzal, hogy a járműveket nekünk van jogunk visszatartani. Amíg meg nem fizetik a bírságot, addig a járműveket mi visszatartjuk. Automatikusan visszatartják? Automatikusan visszatartjuk. A fizetési... Ez a nemzetközi joggal abszolút harmonizál az Európai Unió számos tagállamában ugyanilyen eljárás van, és a bírságok összegét is, bocsánat, szeretném elmondani, hogy sokan vitatják, azonban el kell mondanom, hogy az Unió
átlagához viszonyítva körülbelül ez a középmezőnyben helyezkedik el ez a bírság. Csak is el kell mondanom még, hogy a román szerveknél, a román ellenőrző hatóságoknál ugyanilyen bírságrendszer működik. Való igaz, hogy körülbelül a kétharmada az az összeg, amelyeket mondjuk a külföldi fuvarozók, ők kivetnek, hogyha túlvezetik a járműveiket. Köszönöm a tájékoztatást.